nőnap alkalmából azt kívánom neked, hogy éljenek sok nőnapot ebből a szép szemeddel, és ezzel a szép száddal. Hát fél nap az minden nap van, nem? Szerintem. Hát fél nap miért nincsen? Mert minden nap van. Ezt nálunk érzelmileg is kiszokták fejezni. Nem egy virággal, hanem tettekben a napokban, a legkisebb dolgokban. Szociológiailag működik a nőnél egy olyan dolog, hogy csak van, de semmi értelme. Ők korrektak. Ezt én mondom. A nők. Korrektak. Nagyon sok ajándékot kaptam már vendégektől. Hát, nagyon jó. A férjemmel kezdtük reggel. Egy férj mivel szokta a feleségét felköszönteni? Itt találtam egy kis családra. Komolyan mondom így a cigányok között, mert jobb lelkűek, mint a magyarok. Jobb lelkűek. Nekem 24 évesen gyakorlatilag meghalt anyám, saját apám ölte meg, és mégis dugta benne a szobába az anyámat. Én általában ilyen szolgálja vagyok mindenkinek, elszállok boltba, cigarettáért, kegyelet venni, egyebeket. Felkérnek táncolni, gyere már táncolni, de meg lehet táncolni. És azt mondják, hogy jól táncolok. Hát jó van, aláírom. Jó, hát végül is én nem szoktam magamat dicsérni, mert minden cigány a saját lovát dicséri, nem? Igaz? Na, hogy jó lovam van. Full alkoholista vagyok, pánikbeteg, klaustrofóbiás, meg még van egy pár dolog, ami miatt van egy kis nyugdíjam, gyerekeim meg telefonszámát nem tudom. Nincs kapcsolatom az otthonommal, senkivel, unokáimmal, semmivel. És csak ez a kis baráti köröm van, akik így is elfogadnak, nem rúgnak belém, nem szarnak le, de kihasználnak. Az ideális nő az olyan majdnem, mint egy férfi, és tudnia kell oltani. Én is szeretem a fekete hajú nőket, és aki jó van, tehát 60 kilóig. Ilyen bőrű, ilyen óra is van. Ugyanúgy. Én vagyok az ideál. Az ideál én vagyok, az ideál. Engem ne ütögessen! Menj innen ki! Ne merje megütni! Menj innen ki, nem ütöttelek meg, csak ki akarod dobni, menj innen ki! Nem dobom ki!